Nagy teljes nagyozással kezdjük. Tóth Márton Marci, emlékugrás lesz. Tóth Ferenc Pamat csak ajánljuk az ugrást. Krubos Attila és Gábor T, Szabolcs Bolla, és édesapám hozta be a sárkánynaplógyast Magyarországra, és akkor emlékugrás. Köszönjük szépen! És én Verebes Gábor. Megnézzük az eget. Toltunk 2 monstert, mondjuk én reggel már 2-vel indítottam, meg 2 dupla presszóval. De... Fel is vagy pörögve, hallom a hangodon. De ide azt kell, nem ájultan foglak lehozni, ugye? Megígéred? Ez meg. Figyelj, extrém sporthoz pörögni kell. Végboardozok, kitesurfözök, 180 lóerős, 180 kilós motorral, egykerekezek 290-nel. Azt a kurva. Ja, ilyenek. Te jóval bátrabb vagy, mint én haver, ehhez képest én egy beszari vagyok. Ja, persze. De a levegőben. Csak leugrasz 4000-ről, haver. Így van, veled a hasamon. Na menjél tovább. Never seen any light. Dirty basements, dirty noise, dirty places coming through. Street walls alone. Did you ever like it then? I would stand in line for this. There's always room in life for this. Felszállási engedély! Megadom, megvan. Szúrd a gáz, fia! Krubos Attilának üzenem, légcsavar szabad. Itt már ernyőben fogunk jönni, de szerint elkészülünk. Itt már ernyőben fogunk keresztülni. Jó, mehetünk tovább, semmi baj? Igen. Hát akkor irány a 4000. Too many things caught me, too much could make me blind. I've seen so much in so many places, so many heartaches, so many faces, so many dirty things. Hello, Marcikás, szigorúan jön az ugrás magasság, 3500 méter. Még mindig akarod? Még mindig akarom, Verebes Gábor 7500 ugrása van. Ismert, nem mutatkozzának. Túl Márton vagyok, extrém sportoló, 34 extrém sportom van. Ez lesz a 35. 6 nyelven beszélek, ha egy latin tudsz, ha tudsz franciát, igen. Akkor... Egyiken sikítsál. Az összes nyelven magyarok jutunk, jó? Most, azt lehet, hogy falsolom. És megyünk. Szabá. Írnak, jó? akarok élni! Élni akarok! Azt a kurva életről vannak ki alatt!
megyél még. Hát nem, az Marcikám, üdvözöllek itt az irodámban, mindegy, 960 méterre járunk jelenleg. Ez egy állat. Mi van ott? Semmi nincs. Verebes Gábor 7500 ugrás, és adott egy multiorgazmus gyakorlatilag. Tehát ez egy multiorgazmus volt nekem. Ja, nagy kérdésre mehet egy-két kanyar? De ne kérdezz Madárba gyerünk. Imádok a Verebes Gadival repülni! Imádok élni! Eufóriába kerültem! Megittam 4 monstert, megittam! Dupla presszóval indítottam, majd vízgyógyszertől megkültem. Ne fedd le! Seggel csúszással lent van el! Tökéletes voltam? Pillanat, fölülhetünk! Multiorgazmus! Geci. Várja, még túlsz vagy haver, nem tudsz csak úgy felugrálni, akkor leestél volna. Ezt leakasztom és... Ne. És... Szabad vagy! Szóval jó. Na, egy pillanat, meg vagyunk! Nem akar érzékeny. Köszönöm szépen, haver! Ő volt a példakép, amit tudod meg. Hála jó Istennek! Akkor szerencsés vagy, ez a lényeg. Köszönöm, hogy légitársaságunkat választották, és legközelebb is mindenkit várunk szeretettel.